Mi a különbség az igény, az elvárás és az egyesség között? Szeretettel köszöntelek, Németh Erika vagyok, önismereti tréner. Ne legyenek elvárásaid. Ugye most már nagyon sok helyről ez visszhangzik, és nagyon sokan még mindig vakargatva a fejüket azt mondják, hogy de hát hogy ne legyenek elvárásaim? Hát muszáj, hogy legyenek elvárásaim, hát csak úgy lehet együtt élni más emberekkel, meg együtt működni, hogyha megvannak az elvárásaim, amiket azok meg majd teljesítenek. Igen, értem, hogy mit szeretnél mondani, de hogy egy nyelvet tudjunk beszélni, te és én, aki most figyelsz és hallgatsz, ezért szeretnék néhány szót tisztázni. Azt, hogy ne legyenek elvárásaid, valóban komolyan gondoljuk. Azért, mert az elvárások nem egyenlőek az igényeiddel. Kérlek, nézd meg azt a videómat, amely körülbelül másfél éve készült, és az a címe, hogy legyen nagyon sok igényed, de ne legyenek elvárásaid. Hogyha ezt a kisfilmet megnézed, akkor már is érteni fogod, hogy miért is mondom én ezt, egy nyelvet fogunk tudni beszélni, és másképpen fogod a szavaimat érkeztetni önmagadhoz, mint korábban. Csak egy nagyon rövid ismétlés erejéig. Az igény az olyan feltételek meglétét és teljesülését jelenti az életedben, amelyek szükségesek ahhoz, hogy te jól érezd magad a bőrökben, hogy boldog legyél. Például egy párkapcsolatban lehet igényed az, hogy beszélgessetek nagyon sokat a pároddal, hogy olyan párod legyen, akivel közös cél hajt benneteket, vagy olyan párod legyen, akivel hasonló a hobbitok, mind a ketten nagyon szerettek mondjuk kirándulni, vagy hasonló sportokat űztök, vagy a természetet kedvelitek, vagy adott esetben mind a ketten mondjuk nagyvárosban kultúrprogramok iránt rajongtok. Az igényeid tehát belőled indulnak ki, és olyan feltételeket jelentenek az életedben, amelyek számodra fontosak, és amelyekről épp ezért neked gondoskodnod kell. Tehát ha te neked van igényed valamire, akkor tegyél meg mindent annak érdekében, hogy ez meg is teremtődjön. Teremtsd meg ezeket a feltételeket. Vagyis, ahogy mondtam, ha párkapcsolatban a felsoroltak az igényeid, akkor olyan párkapcsolatot hoz létre, olyan társat válasz, akire ezek az igények teljesíthet, akivel ezek az igények teljesíthetők, vagyis teremtsd meg azt a párkapcsolatot, amely az igényeit megélését lehetővé teszi a számodra. Az elvárás az egy sokkal szűkebb kis csoportka, egy sokkal szűkebb halmaz, ugyanis az elvárás az olyan feltételeket jelent, olyan feltételek teljesülését az életedben, amelyek szintén a boldogságodat és biztonságodat szolgálják, de annyiban különböznek az igényektől, hogy ahogyan a neve is mutatja, elvárás, ezeknek az igényeknek, szükségleteknek a teljesülését valaki mástól várod el. Rossz vagy attól, hogy Bélától várod el azt, hogy beszélgessen veled, kiránduljon veled, legyenek közös céljaitok? Nem, nem vagy ezzel rossz ember. Bélának ártasz ezzel? Nem, nem ártasz Bélának sem ezzel. Akkor mi a baj az elvárásokkal? Az a baj azzal, hogy egy számodra fontos igényt, szükségletet Bélától vársz megvalósulni, hogy tulajdonképpen ebben az esetben hozzáláncolod magad Bélához. Ugye az igénnyel kapcsolatban azt a példát mondtam, hogy legyen igényem például arra, hogy sokat beszélgessünk, vagy legyenek közös céljaink a kapcsolatban, ezért eleve ilyen kapcsolatot teremtsek. Ez azt jelenti, hogy akkor az igényeim szerint megvalósítom azt, ami számomra fontos. Ugyanezt lefordítva elvárásokra úgy néz ki, hogy van egy kapcsolatom egy Bélával, ő az, ez meg itt én vagyok, és azt várom ettől a Bélától, hogy ő beszélgessen velem, ő kiránduljon velem, ő neki legyenek közös céljai velem. A kapcsolatot nem ez alapján hoztam létre, mint itt, hanem van egy meglévő kapcsolatom, mert megtetszett nekem ez a Béla, és mindazt, ami számomra fontos, azt tőle akarom megkapni. Első körben nyilván jogos ez, hisz őt választottad párodul. Őtőle szeretnéd megkapni.
Igen ám, nem is véletlenül rajzoltam Bélát háttal, ugyanis Béla, ha azt mondja neked, hogy persze babám, hát én is ezt szeretném, közös célok, sok beszéget és közös kirándulást, csináljuk rózsám, akkor neked nagyon-nagyon jó lesz. De ez már az egyesség kategóriája lesz. Ha viszont Béla hátat fordít neked, és azt mondja, hogy ugyan már, hát én nem szeretek kirándulni, én aztán veled biztos közös célokat nem alakítok ki, mert állandóan hisztizel Rózsi, meg én nem akarok annyit beszélgetni, Rózsi, hát értsd már meg, hogy én egy szűkszavú ember vagyok, akkor neked gyakorlatilag nem tudnak megvalósulni az igényeid, a szükségleteid a kapcsolatban. El fogsz szomorodni. Energiahiány, vagy egyébként beszélgetéshiány, kiránduláshiány, figyelemhiány, szeretethiány fog fellépni benned. És mi történt? Nem az a baj az elvárásokkal, hogy te tolod Bélára őket, az megmenekül. Az a baj az elvárásaiddal, hogy a te boldogságod nem tud teljesülni azért, mert ülsz a babérjaidon szomorkodva, tőle várod, hogy ő csináljon valamit, hogy neked jó legyen. Ez egy függési helyzet, ez egy kiszolgáltatottság, ez egy tehetetlen állapot. Tehát amikor azt mondjuk, hogy ne legyenek elvárásaid, akkor ettől a függéstől, ettől a kiszolgáltatottságtól, ettől a tehetetlenségtől akarunk téged megkímélni. Elvárások, ha Bélától várjuk, hogy neked jó legyen, akkor sajnos gyakorlatilag csak csalódás lehet a jutalmad. Mégis vannak olyan esetek, amikor az elvárás jogos. Mik ezek az esetek? Ezek az esetek az egyesség kategóriába tartoznak. Az egyességet az elvárástól azt különbözteti meg, hogy az egyesség esetében kezet fogtok a dologra, és mind a ketten jóvá hagyjátok. Tehát te megfogalmazol valamit Béla felé, és Béla azt mondja neked, hogy igen, legyen így. Ezzel tulajdonképpen létrejött közöttetek egy megállapodás, egy szóbeli szerződés, mint az üzleti világban. Ha az egyességet, ezt a szóbeli szerződést Béla megszegi, akkor tulajdonképpen ő egy egyességet bontott meg. Egy egyességben joggal elvárható, hogy mind a két fél, aki ezt a megállapodást kötötte, tartsa magát azokhoz, a feladatokhoz és kötelezettségekhez, vállalásokhoz, hogy szebb szóval éljek, amelyet bevállaltak. Persze ilyenkor is előfordulhat, hogy közben jön valami, és mégsem sikerül tartani a megállapodást. Nézzünk példát erre, jó? Ha ti ketten, Béla és te, Rózsi, megállapodtok abban, hogy holnap délután 2-kor találkoztok, és együtt töltitek a délutánt, akkor joggal várhatod el Rózsiként Bélától, vagy Bélaként Rózsitól, hogy délután 2-kor mindketten ott legyetek a helyszínen, és átadjátok magatokat ennek a közös programnak. Jogosan készültök erre, jogosan várhatjátok el, hiszen mindketten beleegyezéseteket adtátok, egyesség jött létre. Eddig stimmt. Ha egyikőtök nem jelenik meg, mondjuk jelen esetben legyen az, hogy Béla nem jelenik meg, de itt zárójelben hadd jegyezzem meg, hogy ezzel én nem akarok a nemek között különbséget tenni, kérlek szépen, ne gondoljátok azt, hogy mindig a férfiak maradnak majd távol, egyáltalán nincs szándékom a nemek megkülönböztetésére, csak valahogyan szeretném ezt példába rendezni. Szóval Béla nem jelenik meg a megállapodás szerint a találkozón. Mivel ez egy egyesség volt, Rózsinak abszolút joga van arra, hogy megkérdezze Bélától, ha úgy tetszik, csúnya szóval élve, számon kérje Bélán, hogy miért nem tudott megjelenni az egyesség szerint. Tehát az egyességnél jogos az elvárás, hisz megállapodás van, és adott esetben jogos lehet a számon kérés is. Azonban itt is menjünk tovább a való élet felé. Ha ugyanis Bélánk nem jelenik meg, és ezzel gyakorlatilag egy tüskét hagy Rózsiban, attól még ez a tüske Rózsiban van, és ha Rózsit szúrja a tüske, ezt a tüskét Rózsinak kell kihúznia. Mit jelent ez? Függetlenül attól, hogy az elvárásod volt, hogy jöjjön Béla, és úgy nem jött, vagy függetlenül attól, hogy megállapodtatok, hogy ott lesztek mindketten, és Béla így nem jött, a lényeg ugyanaz,
egyedül maradtál arra a délutánra. Bélától kaptál egy tüskét? Kaptál egy tüskét. De hiába vársz arra, hisztizve követelőzve, hogy már pedig Béla, te húzd ki ezt a tüskét belőlem, mert miattad tönkrement a délutánom, és én most boldogtalan vagyok. Ha Béla nem akarja kihúzni azt a tüskét, ha Béla hátat fordított neked, és elment, és közben már repülőre szállt, és Kanadába költözött, attól te még itt maradsz a tüskével magadban. Tehát magyarul, akár elvárásod volt, és az nem teljesült, akár egy egyesség nem valósult meg, ha te hoppon maradtál, hiába mutogatunk Bélára. Hiába jogos a haragod, hiába szeretnéd megfojtani egy kanálvízben, zárójelben mondom, meg is értenélek, de akkor is neked kell magaddal kezdened valamit, hogy az életedet, hogy azt a délutánodat, hogy a továbbiakat a magad hasznára, a magad boldogságára tud fordítani. Vagyis, ha Béla megszegte az egyességet, vagy nem teljesíti az elvárásaidat, akkor te nyugodtan beszélgess el magaddal, és kérdezd meg magadtól azt, hogy ebben az esetben, ha nekem semmilyen igényem, vagy ezek a legfontosabb igényeim nem tudnak megvalósulni Béla mellett, akkor mit tehetek? Maradjak még Béla mellett? Maradhatok Béla mellett, de ha mellette maradok, mindig kell, hogy legyen egy B-tervem, mert az látszik, hogy Béla nem nagyon ugrik azokra a dolgokra, amelyek számomra fontosak. Ha Bélával maradok, az az én döntésem. Ha én döntök így, akkor legyek kedves élvezni, hogy Bélával maradtam akkor is, ha Béla egyébként tojik az elvárásaimra. Választhatom azt is, amikor magammal beszélgetek, hogy inkább elhagyom Bélát. Hiszen szembesülök azzal, hogy sem az elvárásaim, sem az egyességeim nem tudnak megvalósulni. Ha így döntök, hogy elhagyom Bélát, akkor meg megint csak az én döntésemről van szó, fölösleges magammal haragot vinnem. Kihúzom magamból a tüskét, és úgy döntök, hogy én Béla miatt nem bosszantom magam. A haragodhoz azért ne ragaszkodj, mert a harag az gyakorlatilag mérgez. Mérgez téged. Olyankor mérges vagy. Béla hátat fordított, elrepült Kanadába, baromira nem érdekli, hogy te haragszol rá. Neked viszont fontos lesz. Méghozzá úgy lesz fontos, hogy ameddig dédelgeted a haragodat magadban Béla iránt, addig te fönntartasz magadban, magad ellen egy mérgezési folyamatot. Szóval dönthetsz úgy, hogy elhagyod Bélát, és megjegyzem, lehet, hogy ez egy nagyon bölcs döntés lenne ebben az esetben, de ne dédelges haragot. Menj tovább békével, és minden nap tedd fel magadnak azt a kérdést, hogy hogyan lehetek boldog, hogyan teremthetném meg azt az életet, amelyben minden igényem teljesülni tud, mindenki mástól függetlenül. Teremteni szeretném az életemet. Remélem, sikerült most is néhány újabb gondolattal kitisztítani a fejedben az igények, elvárások és egyességek témakörét. Talán így most nagyobb tudatossággal, nagyobb jelenléttel leszel jelen a kapcsolataidban. Ha van kedved, tarts velünk önismereti kurzusainkon is, szeretettel látunk személyesen vagy élő online közvetítéssel. Szerezd be otthonra önismereti könyveinket is, és juss felismerésekre otthon, kényelmesen magadról. Ha pedig szeretnél mélyebb önismeretet, akkor csatlakozz itt a YouTube-on az exkluzív önismereti, haladó önismereti csatornánkhoz, melyhez itt a videóm alatt egy kék keretes fehér gomb csatlakozás felirattal elvezett téged. Akkor fogod látni ezeket a gombokat a videóim alatt, hogyha be vagy jelentkezve a YouTube fiókodba, hiszen csak akkor tud téged a YouTube azonosítani, hogyha beléptél a fiókodba. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, kívánok sok sikert, jó egészséget, jó sok pénzt, szeretetet, szerelmet, boldog párkapcsolatot, és mindent, amit magadnak kívánnál még.